Üdvözlök mindenkit, ebben a videóban fogok rajzolni egy ilyen rajzot, ez az egyik ócém amúgy, majd mesélek róla is, és a világot, amit éppen dolgozom, az arról is fog mesélni, ez az Onirionról, és közben kiszínezem ezt a rajzot, mármint igen. Tehát kezdjük ott, hogy én már kb. Egy éve dolgozok, vagy több mint egy éve, de nagyjából egy éve dolgozom ezen a világon, meg a történetem. Minden úgy volt, úgy kezdődött először, hogy nagyon unatkoztam, és egyszerűen nem volt, amit csinálnom. Fel kellett találnom magam, majd így jött a rajzolás, és rendben szerettem másoknak a karaktereit lerajzolni, fanartokat készíteni, meg minden, de nem voltak saját karaktereim. És így gondoltam, hogy nem kéne esetleg csinálnom valami karaktereket, amik így az enyémek lesznek, és tudok nekik nevet adni, meg történetet, meg minden. És igen, így született meg az első ócém is, 2023 nyarán, Nox. Őt amúgy láthattátok, mert nem régiben újra rajzoltam őt, és kitettem ilyen YouTube posztba, vagy bejegyzésben gyorsan. Igen. Amúgy így ebből a szögből hülyén néz ki a rajz. Úgy néz ki, mintha el lennének tolva az arányok, de amúgy ha normálisan szembe van a lap, akkor normálisan fog látszani. Tehát igen, addig nézzétek el, hogy ez így néz ki, majd a végeredményt úgyis látni fogjátok, hogy normális arányok vannak. Hol tartottam? Igen, ez az, félbeszakítom magam, azt elfelejtem, hogy hol tartok. Valahol ott, hogy volt az ócém Nox. Na igen. És Nox után még a másik, mint a második ócém, az volt Szenka, őt már szeptemberben találtam ki. Na, vele az volt, hogy kell egy karakter, aki a kedvencem lesz, tehát a fő karakterem, meg minden. És is sokáig gondolkoztam, hogy nézzen ki, mi legyen belőle, meg ilyenek. Én nagyon szerettem a démonokat, meg engem is 7.-8. Démonnak csúfoltak az osztálytársaim, így kitaláltam, hogy ez egy démon lesz. Tehát képzeljétek el, volt egy ócém, konkrétan semmi történettel, semmi háttérsztorival, semmi családdal, semmi, csak létezett a karakter. És gondolkoztam azon, hogy ha már van, nem kéne neki egy ilyen normálisabb környezetet létrehozni, ahol élhet. És rendben, akkor nagyon kreatív módon él a pokolban, ha már egy démon. Na igen. Ezzel az egyszerűséggel letudtam a háttérsztorit egy ideig. De utána rájöttem arra, hogy ez mégsem mehet így tovább, és kezdtem kitalálni a poklon belül helyeket. Tehát igazából lett egy világom, aminek az volt a neve, hogy pokol, és démonok laktak benne, de ilyen egyedi pokol volt, tehát hogy én csináltam bele mindent. Tehát volt királyság, meg minden. Szóval, az így érdekes volt. Meg akkor már csak a történetet kellett kitalálni. Tehát vannak még én régebről megmaradt jegyzeteim, amikor éppen azt írom, hogy hogyan akartam, hogy mi legyen a történet, meg minden. És ha a Wattpadon olvassátok a könyveimet, akkor ott még megtalálhassátok az első részben, ott pont a pokol van. Azt annyit nem akartam javítgatni rajta, mondom, rendben.
lehet a pokolban az első részek, de nem sokáig maradunk ott, mely nem fog a pokolba a saját világot építeni. Azért 2024. Januárjában jöttek a újabb kreatív ötleteim, tehát én nagyon szerettem az álmokat, meg minden, ami az álommal kapcsolatos, így hát a világom neve Onirion lett, ami igazából annyit akar, hogy volt egy ilyen görög isten, már nem tudom mi a neve, annak, ami Onirionhoz hasonló neve volt, és akkor abból képeztem az Onirion nevet. Igen, hosszú hívelek közepén, hogy még egyszerűbb legyen. Szóval így lett Onirion a világ neve. Majd, hogyha befejeztem a rajzot, mutatok egy gyönyörű térképet, mert van egy térképem is hozzá. És akkor ezt az Oniriont konkrétan úgy csináltam meg, hogy fogtam egy üres lapot, és keresgéltem az interneten, hogy hogyan lehet ilyen kreatív térképeket csinálni. És tudjátok, milyen ötletre jutottam? Fogtam egy marék rizset, rászórtam a lapra, és ahol kirajzolódtak ezek a dolgok, körbe rajzoltam egy filccel, és igen, ez volt a térképem. Tehát a legrandomabb alakok, meg dolgok voltak abban a térképben. Mondom, rámban csodálatos, meg vagyunk a térképpel. Tehát térkép letudva. A nehezebb része csak ilyenkor jött, mert ugye kellettek ezeket a helyek ilyen darabokra osztani, ezeknek mind nevet adni, meg történetet, meg minden, szóval igen, ki kellett ezeket eléggé komolyan dolgozni, és mondtam, hogy ezt inkább hagyom. Legyen meg a fő sztori, hogy el tudjam kezdeni írni a fő sztorit. Mármint a fő sztorit Szenkáról. Igen, ő a Szenka. De majd mindjárt mondok valamit, hogy mi ez a rajz. És az egész úgy folytatódott, hogy oké, akkor kéne egy uralkodó is Onirionba, ugyebár. És Szenka, mivel ő volt a fő karakter, valami hozzá kapcsolódó dolog kellene. Tehát, de nem tudom, mi volt akkor velem, és valami olyasmit akartam, hogy megszállta őt egy ilyen démon farkas-szerűség, mert régebben az volt a nevem minden ilyen közösségi oldalon, hogy Demon Wolf 74. És igen, ez egy nagyon cringe korszakom, erről inkább nem beszélek. Na, a lényeg az, hogy évekig így maradt. Sajnos ezen a YouTube-on is ez az e-mail címem, de nem tudtam már megváltoztatni, de mindegy, szóval csak ez egy rossz rémálom marad, rossz emlék. És akkor ezzel a démon farkassal is kéne valamit kezdeni, ha már van, hogyha ilyen fontos szerepet kapott. Így az lett, hogy Szenka eredetileg nem is egy démon, hanem egy angyal. Ne kérdezzétek, honnét jött, ez csak így meglett az ötlet. Mondom, rendben, ő egy angyal volt, de akkor hogyan került mégis a pokolba? És mégis ki az a démonfarkas? Mivel annyira kreatív voltam, hogy nem akartam a démonfarkasnak egy külön nevet adni, elneveztem a démonfarkast is Onirionnak, igen, és kitaláltam, hogy ő legyen az uralkodó. Tehát ő lesz Onirionban a királynő, Onirion. Tehát a világot is Onirionnak hívják, és mi a neve? És a uralkodót is Onirionnak hívják. Csak azért, hogy még jobban bele lehessen keveredni. Azóta változtattam ezen a problémán, és egyre jobbak lesznek a dolgok. Ezek még csak a régi dolgok, amikről most mesélek. Tehát igen, akkor volt két Onirionunk, és mindig belekeveredtem, amikor mondom azt, hogy Onirion, vagy leírtam valahol, most melyik. Na, akkor már volt a démonfarkasunknak is neve, már csak ezt bele kellett építeni a sztoriba. Tehát nekem alapból a saját sztorim
a Wattpadon 4 részre osztottam, mert majd ha nagy leszek, és csinálok ilyen sorozatot belőle, akkor 4 évados lesz összesen a fősztori. Ja, és akkor az elsőnek a címe az, hogy Bennem a démonfarkas. Ezt még, mondom, 1 éve írtam, és valamiért akkor könnyebbnek találtam, hogy Szenka szemszögéből írtam az egészet, ami, valljuk be, egy kicsit elég hülye megoldás volt, de mindegy. Teljesen mindegy, már megcsináltuk, ki nem fogom javítani az egészet, úgy. Tehát, ja, maradtunk az, hogy egy. Jó, tehát így elmondja a saját szemszögéből a dolgokat, amik így történnek vele, meg hogy amit ő megtapasztal, meg minden. Ez volt az első rész, ahogyan a pokolból el akar jutni Onirionba, mert a benne lévő démonfarkas oda akarta vezérelni, de miért is akarta oda vezérelni, most jön a lényeg. Tehát nem tudom, ezt mikor találtam ki, és miért, de ez így van, hogy Onirion ugye régebben egy nagy hatalmas uralkodó volt, de mivel ilyen nagyon manipulatív volt, meg a népét próbálta így mindenképpen megszerezni, hogy rajongjanak érte, meg hogy imádják, ezért az angyalok, mert van egy külön mennyis, mert ha már van pokol, legyen mennyis, igen. Nem volt valami sok ötletem akkoriban, és ugye az ottani uralkodó, mint az egyik istenség, mert több is van, hogy még bonyolultabb legyen az egész, és hogy még többet kell ilyen rajta dolgoznom. Tehát Lux, nem, hogyan hívják? Igen, Sor Regina, bocsánat, mindig összetéveztem. Tehát Sor Regina, már nem tudom melyik istennő, mert sok van, de valamelyik, ott nem a főisten, de ott valami hasonló. Na az, ezt nem bízta tovább nézni, és tovább hagyni, hogy Onirionban ilyen szörnyűség történik, hogy az uralkodó ilyen kapzsi, meg manipulatív, ezért rendet akart tenni. És a világban lévő titánokkal összefogott, akik ilyen igazából Onirion is egy titán, mármint, ja, de egybe királynő is, szóval teljesen mindegy. Tehát a lényeg az, hogy összefogott néhány titánnal, most fel nem sorolom őket, mert úgyse fogjátok tudni, hogy kik azok, és egy ilyen merényletet terveztek Onirion ellen, ami sikerült is, tehát megölték, mert nem tudták megölni, mert hatalmas állatról beszélünk, ezért csak egy ilyen átokkal tudták kicsikét megállítani, és az átok az volt, hogy úgymond megölték, de vissza tud jönni az élők sorába, hogyha megszáll egy lelket, megszáll egy embert, még a születése előtt, azaz a magzati korban megszáll egy embert, vagy akármit, és vele együtt nő fel. És ezt az áldozatot, gazdatestet el kell vigye Arena Aureába, mármint ahol őt megölték, és hogyha ott egy ilyen bizonyos szertartás végigvivése után sikerül majd neki feltámadnia, és ismét ő lehet a uralkodó, tehát visszakerül az élők sorába. Úristen, most látom, nagyon elhúztam az időt a beszélgetéssel, szóval kicsikét így kiadjuk egy kis időt, amíg ezt befejezem ezt a vonalrajzot, aztán tovább folytatom a beszélgetést. Mondjuk úgy, hogy megtaláltam a csodálatos 2 félcet, amivel ezt végig fogom csinálni. Ja, tehát ez egy szobor. Igen, tehát ez egy szobor Szenkáról. Majd odáig is eljutunk, hogy mi ez az egész. Na, ott tartottam. És amikor igen, tehát így támad fel Onirion, hogyha ez történik, és neki 74 próbálkozása volt, és a 74. volt Szenka. Tehát igen, Szenka, hiába főszereplő, meg minden, sokan szerették, én is szerettem, a szívemhez volt nőve a karakter, muszáj volt megölni, mert hát, ja, valahogy Onirion fel kellett támadjon, hogy tovább fokozódjanak a konfliktusok. Ja, de egy jó sokáig élt, és utána is visszatér egy másik formában. De majd mindegy.
Szerintem ez kezd kifogyni. Na mindegy. Annyit mesélnék el, és annyit tudnék mesélni, csak egyszerűen hihetetlenül hosszú. És a YouTube olyan lassan tölti fel a videóimat, hogy sokat kell várni. De most így próbálom röviden összefoglalni, meg akit érdekel, tényleg ott van Wattpadon, ugyanezen a felhasználó néven megtalálnak, Dreamon Kessa-ként, és akkor keressétek meg a könyveimet, olvassátok el, kezdjétek bennem a démon farkassal, utána jön az Onirion szíve, meg a harmadik lesz a földben lüktető vér, a negyedik lesz a gyilkos csillagok, de odaig még nem jutottam el, tehát még csak az első 2 rész van kiadva, amint publikálva. Ja, azokat meg tudja nézni bárki. És tehát ezt a utat végigviszi Senka, mondjuk így. A részletek az teljesen mindegy, mert akit érdekel, az úgyis elolvassa, meg hogy amúgy is tervezek belőle ilyen animációkat csinálni. Igen, és akkor úgy van, hogy Onirion feltámad. Sikerül feltámadnia. Igen, és mivel az angyalok erre nagyon megharagudnak, hogy Onirionnak sikerült a terve, és visszakerült az élők sorába, ezért nagyon mérgesek lesznek, meg hogy megtudják, hogy Senka, aki egy bukott angyal. Ja, várja, nem meséltem el, hogy miért lett Senka bukott angyal, mert bukott angyal lett, és ezért került a pokolba, és azóta démonnak nevezi magát. Tehát nekem úgy, amióta száműzették, minden emléke eltörlődött, és 625 évesen halt meg, de erről nem tudott, tehát 600 évig ott nem annyiban élt, amíg száműzték. Na igen, tehát őt azért száműzték, mert nem úgy nézett ki, mint a többi angyal, hanem hasonlított Onirionra, tehát ilyen fekete kezei lettek, meg ilyen piros szarvai, meg minden egyéb, és hogy ez nem olyan volt, mint a többi angyalnak, ezért száműzték. Azt, hogy miért 600 év után, mert a szülei nagyon szerették őt, és próbálták a istennőt rábeszélni arra, hogy hadd ne kelljen a szeretett lányokat száműzni, de hát nem sikerült ezt tovább húzni. Na mindegy, 600 évig sikerült nekik. Na és miután Senka lekerül a pokolba, tehát az összes memóri így törölve, mint én egy matek dolgozatkor, és úgy kezdett neki az életnek, hogy most mi van. Ja, és akkor volt neki, az egyetlen dolog, ami volt neki, az Onirion, amit a démon farkas, mert nem tudta, hogy Onirionnak hívják, aki ilyen rejtélyesen, meg titokzatosan beszélt, és soha nem lehetett tudni azt, hogy mégis mit akar, hanem csak így félmondatokban beszélt, meg eltűnt, meg ilyen rejtélyes izé volt. Igen. És ezután ugye többször is volt ilyen rémálma, meg minden, amiben benne volt Onirion is, és igazából ilyen álmok keresztül tudott vele kommunikálni, mert Onirion ugye az álmoknak a izéje. Aztán sötét, na mindegy. És akkor így ment egy darabig, Senka még mindig nem tudta, hogy mi ez az egész, amíg el nem jutott a világ Onirionba. Az, hogy hogyan ment át a világokon, meg ezek a portálnyitások, meg a világ közti utazásokban már szerencsétlen teljesen beleőrült, már minden baja volt, többször rosszul lét, meg Onirion se segített a helyzetén, meg minden, de a lényeg az, hogy nagy szenvedések árán valahogy sikerül eljutni Onirionba. És igazából azért nem megy oda, mert Onirion azt hazudta, hogyha oda megy, akkor vagy nem is Onirion hazudta, hanem valaki azt mondta neki, hogy ott vannak ilyen izék, akik
tudnak neki segíteni, hogy meg tudják mondani, hogy honnét jött, mert neki az volt a célja, hogy visszaszerez az emlékeit, és hogy megbosszulja az angyalt, aki levágta a szárnyait, aki igazából azért vágta le a szárnyait, mert meglátta, hogy ez egy közülük tartozó bukott angyal, és nem akarta, hogy feltűnést keltsen bárkinek is, ezért csak jót akar, de Szenka ezt nem tudta, mert neki elfelejtették elmondani, hogy ő egy bukott angyal. Ezért az életében abban a tudatban létezett, hogy ő egy démon, mindaddig, amíg Onirion el nem mondta neki, amitől kiakadt, és érthetetlen és hosszú sztori, de úgy nagyon érdekes, ajánlom, hogy olvassátok el, mert tényleg nagyon jó. Meg hogy ez sokatokat érdekel, tényleg még több minden lesz belőle, többet rajzolok, ilyen fanartokat, vagy akármit, tehát tényleg csak így lássam, hogy érdekel titeket, adjatok egy ilyen visszajelzést, hogy mit gondoltok, meg minden. Tényleg én szívesen elbeszélgetek veletek, tehát hogyha Instagramon vagy Discordon rám írtok privátban, nem bánom, amíg normálisan tudtok kommunikálni, én visszaírok nektek, meg minden. És igen, miután ez az egész végbe megy, Szenka meghal, meg Onirion feltámad, és ezt megtudják az angyalok, és az angyalok Szenka tiszteletére egy szobrot állítanak elő. Mi van? Egy szobrot állítanak fel az ő emlékére. És ez a szobor, amit most rajzolok, ez az a szobor. Tehát igazából, amikor így angyal volt, mutatom ezt amúgy az iskolában tervezgettem, tehát valami ilyesmi szobor kell legyen, tehát ezek a Oniriont jelképezik, hogy a sötétség próbáltat visszahúzni. A törött szárny, ami miatt ugye az ellevágta a szárnyát, és a szarv az nagyon érdekes, mert ő a legtöbb rajzban, amit ábrázolok, akkor le van törve a szarva. És ebben az esetben is le van törve a szarva, de hogy ki törte le, egy angyal törte le a szarvát, méghozzá ugyanez az angyal, aki a szárnyait is letépte, na mindegy. És hogy ez a szarv darab elkerült a istennőhöz, és ez az istennő kérte meg a szobrászt, aki csinálta a szobrot, hogy rakja bele a szarvát a szoborba. Szóval Szenkából egyetlen darab van, ami velük van, mert ugye a holttest az Onirionnál van, aki majd a következő részekben meglássátok, hogy mit csinál vele, és ja, tehát az egyetlen darab, ami maradt, az a szarva, és tényleg gyönyörű azt, mikor csak gondoljatok bele, van egy szobor, és jó, mindegy. Csak magamnak itt örülök, mert nagyon kreatív megoldást találtam végre valahára, de most tényleg nagyon elhúztam az időt már megint. Tehát most ezt lássátok, ahogy rajzolom, és most lesz egy kis időkihagyás, és megmutatom a végeredményt, mert már tényleg, nem tudom, több mint 20 percet talán megy ez az egész. Na, egy kis időkihagyás után kész is lett a rajz. Mennyit dolgoztam még rajta utána? Kb. Ilyen 15 percet. Na, de kész van a csodálatos alkotmány. Csak a színek azok nem lettek valami jó, mert nem így kéne kinézni egy szobor. Tehát ezt majd átrajzolom digitálisan is. És ahogy ígértem, a térképet is. A térkép. Most nem fogok mindent részletesen elmondani róla, mert nagyon hosszú. De úgy lássatok, itt van minden, ez az Arena Aurea, ahova majd menni fognak. Tehát Szenka, ugye ide kerül a világba, tehát a pokolba ide kerül, akkor itt átmennek, itt elhajózgatnak ide, innét is sárkánnyal megy oda, onnét pedig kajzáékkal elmennek oda, és itt lesz az valahol itt az a kajzás jelenet, Kajza és Szenka. Tudjátok, amit rajzoltam, és sokan szerettétek. Na, akkor itt az Arena Aurea, az amúgy nem ilyen érdekesebb épület, csak egy térképről hülyen néz ki. Na, szóval kb. Ennyi. És visszatérve a csodálatos ezérhez. Ja, tehát kb. Ennyi. Meg itt van mellette ez a múltkori rajz. Ezt nem is videóztam, mikor rajzoltam. Ja. Mindenképpen
szeretném megkérni tőletek, hogyha tetszik, amit csinálok, írjatok visszajelzést, mert tényleg ez sokat segít nekem, hogy tudjam, hogy mit gondoltok, meg hogy tényleg a megbízások is nyitva vannak, és ha szeretnétek, hogy valamit rajzoljak nektek, szívesen rajzolok, meg így támogatni is tudtak engem, meg mindenféle. Meg a Discord szerveremre is nyugodtan csatlakozzatok, ha szerettek rajzolni, vagy csak írjatok nekem, mert veletek is szeretek beszélgetni, meg ja, ennyi. A következő videó nem tudom mikor lesz valami ötletem, meg minden, de ja, szeretnék tőletek elköszönni, és tényleg köszönöm, hogyha végignéztétek ezt a hosszú videót, meg a beszélgetéseimet, szóval sziasztok, vigyázzatok magatokra!